Nekem nagyon-nagyon szép gyerekkorom volt, szóval, hogy 5-en voltunk tesók, szüleink tényleg gyönyörűen neveltek minket, szóval, hogy na, volt egy ilyen szép rózsaszín kerekvilágom, és akkor gimibe kezdtem csak arra rájönni, hogy azért ez nem mindenhol ilyen, vagy nem mindenkinek ilyen, vagy nem mindig így működik. És akkor nyilván azért ez is így, hát fölteszi magának az ember a kérdéseket, hogyha van Isten, akkor miért engedheti meg, hogy a világ másik felén háború legyen, meg éhezés, meg nem tudom, szóval, hogy ezeket is így föltettem, és hát így kezdtem kicsit így elbizonytalanodni, vagy nyilván átgondolni ezeket. És az érdekes, hogy az húzott ki ebből valahogy, amikor meghalt a nagypapám. Nagyon szerettük őt, szóval, hogy vele volt egy tök jó kapcsolatunk, és nagyon szerettük, és akkor éreztem meg, hogy tuti biztos, hogy van mennyország. Szóval, hogy olyan nincs, hogy ő most innen elment, és akkor többé nem létezik, vagy nincsen. Aznap valahogy délelőtt halt meg, és utána délután mentünk bicikliedzésre, és gyönyörű idő volt, ott Kőszeg környékén bicikliztünk, ilyen Windows háttér, képzelj el, szóval, hogy tényleg olyan helyen, ilyen füves, zöld domb, és tekertünk fel az egyikre, sütött a nap hétágra, és így addig sose volt olyan, hogy így, tehát, hogy nem tudott eljönni versenyünket megnézni, meg így edzésen sose látott, de ott így éreztem, hogy hát akkor most már így lát minket. És akkor onnantól azt úgy alapvetően tudtam, hogy mennyország van, és a Jóisten is van. Tehát 2 álmom volt igazából. Az egyik az, hogy olimpikon legyek, a másik meg az, hogy szerzetes nővér. Szóval, hogy tényleg ez volt az álmom. Mondjuk azt, és akkor hát ott gimnazista koromban meg így visszakerült reális opcióként, de nekem elkezdett nagyon nem tetszeni. Szóval, hogy érdekes volt, mert ott meg már úgy voltam vele, hogy hát én így más szeretnék inkább. Szóval, hogy én inkább arra vágyom, hogy versenyezni komolyan, meg tényleg így a családra, hogy legyen egy férjem, legyenek gyerekeim. Nem tudom, szerettem csinosan öltözködni, most így gondoltam, hogy ha így ebben minden nap, az egyrészt milyen uncsi, másrészt meg ciki. Igen, ez volt, hogy az nagyon ciki. Meg hát most így elképzeltem, hogy így egész nap imádkozni, jó, néha bemegyek a suliba, és ott tanítok, de hát fú, olyan nagyon uncsinak nézett ki. És az volt a nagyon érdekes, hogy nem ment ki a fejemből a dolog. Szóval, hogy így eldöntöttem, hogy nekem ez nem. És újra beúszott valahogy a képbe. Szóval, hogy nem tudom, de legrandomabb helyzetekbe, és akkor így éreztem, hogy hát ez itt a Jóisten, és akkor így, hát mint hogyha noszogatna. Jártam ifjúsági közösségbe, és hát azt is nyilván egy domonkos nővért tartottam, mert ott ugye így működtek. Egyébként nagyon jóba voltunk vele, és akkor mentünk le a barátnőmmel együtt, és amíg én átértem a barátnőmhöz, és itt mentünk le, amikor még egyedül mentem, akkor nem is tudom miért, megint valahogy ott már följött a fejembe ez a gondolat, és elkezdtem magamba sorolni, csak úgy az Úristennek, úgy az indokokat, hogy én miért nem leszek szerzetes. És akkor így de már ez is fura volt, hogy ugye megint miért ezzel foglalkozok, és mondtam neki, hogy hát mert én családot szeretnék, mert férjet szeretnék, mert sportolni szeretnék, mert az normál, szóval, hogy így normálisan akarok kinézni, mert most ez milyen nyomi, És akkor így mondtam neki, hogy milyen versenyeket szeretnék megnyerni, meg nem tudom, mert az úgy ér valamit, és akkor utána az ifi közösségbe pakoltuk át a sekrestjét, mert felújították a Kiskápolnát, és azt csináltuk, hogy a Veronika nővér, aki ezt tartotta, tehát a sekrestjébe, és nyomta a kezünkbe a dolgokat, amit át kellett vinnünk onnan a koli épületébe, az egyik szobába.
És akkor így állunk sorba, és akkor adogatja a kezünkbe, na, és akkor én következtem, odaérek hozzá, és a kezemben nyomott így egy feszületet, mert ugye az jött, és full viccből, tehát ilyen volt, hogy full viccből, de a szemembe nézett, és így azt mondta, hogy semmi mással ne dicsekedjél, leányom, csak a mi úrunk Jézus Krisztus keresztjével. És így ennyi, utána mentem el. Na és akkor ez is annyira, tehát ez is így szíven ütött. Elképzeltem, hogy így volt bennem, hogy mit szeretnék jövőre az egyetemen, és hogy 3 dolgot tudtam megfogalmazni. Az egyiket az, hogy jó fejek legyenek a szoktársaim, meg hogy jó legyen a suli. A másik az, hogy menjen a sport, leigazoltam egy ilyen komolyabb klubba, meg nem tudom. És harmadik, hogy igen, hogy ott akkor már konkrétan bejött, hogy szerettem volna egy fiúbarátot, mert ugye addig nem volt. És így mondtam neki, hogy na, hogyha ez a 3 lesz, hát én ennél tökéletesebb életet elképzelni nem tudok magamnak, fantasztikus, és ha mégis véletlenül hiányozna valami, akkor lehet, hogy neked van igazad. És tök rendes volt, mert kezdett, hogy ebbe így belement. Szóval kvázi így, és elkezdődött az év szeptemberben, és az első napon a suliba tipikusan leült velem szembe egy fiú, akivel utána nagyon jóba lettünk, és össze is jöttünk, és meg a sport is jól ment, meg az egyetem is, szóval ez a 3 dolog, ez így csettintésre. Kvázi. És tök érdekes volt, mert nagyon marha jó volt ez az egy év, szóval, hogy így nagyon szerettem, nem bírtam. És azt éreztem, hogy tök jó, minden király, nagyon fullos, de többet szeretnék. Ahol a legvilágosabb volt ez egyébként ott a sráccal való kapcsolatomban, hogy hát egyszerre, de az is valami nagyon érdekes volt, hogy rögtön, amikor összejöttünk, arra döbbentem rá, nagyon erősen, hogy érted, hogy így ember így szerethet, hogy ilyen van, ez így de csodálatos, de fantasztikus, és ugyanabban a másodpercben ugyanez az érzés, hogy és ez ennyi. Hogy ez, mert hogy engem Jézus ennél 1000-szer, 100-szor, milliószor jobban, és de úgy képzeld, hogy egy buliba jöttünk össze, nagyon szeretett bulizni a srác, és akkor nyilván vitt a Morizontba ráadásul, szóval ilyen jó hely. Baromira élveztem, de hogy egy olyan helyen, és akkor ez lejött, hogy így, igen, így ez a pillanat, hogy ez a kettős érzés, és akkor mi lett? Hát, hogy így engem Isten ennél 1000-szer, milliószor jobban, és akkor így az volt bennem, hogy tehát akkor én elmegyek nővérnek. De ez rögtön az a pillanat volt, amikor összejöttünk. Tehát ott. Az volt nagyon durva, hogy és ott rögtön lépett az Úristen, és akkor nyilván utána másnap reggel fölébredtem, és ez volt bennem, hogy kislányom, hülye vagy, szóval, hogy na. Tehát, hogy baromira boldog voltam, úgyhogy összejöttem azzal a sráccal, meg minden, és akkor így úgy voltam vele, hogy jó, hát akkor ezt a szerzetesség dolgot most mégiscsak így jegeljük. És nagyon-nagyon jó volt, de hogy azt éreztem, és egyre jobban éreztem, hogy hát kvázi, mintha ketté szakadnék. Ez nagyon érdekes volt. Szóval, hogy így az, hogy, és ott kezdett el igényem lenni, így az Istenre is egyre jobban. De úgy voltam a tévával, hogy intézzük el, hogy bizonyosodjon be, hogy nem ez. Na, és akkor így elmentem egy hivatástisztázós lelki, igazából 2 nap volt, de azzal, hogy éreztem, hogy valamit nagyon csinálni kell, és akkor muszáj, és akkor hurrá, és zongorázzuk le, de még mindig az volt bennem, hogy ott legalább majd kiderül, hogy ez nem nekem való. És kiderült az, hogy így ez az. De hogy ez így 2 nap alatt, és olyan, és igazából nem történt semmi egetrengető esemény, mindegy, ez a nyílt hétvége volt a Domonkos Nővéreknél Budakeszin, csak azért tettem be oda a lábam, mert hogy nem volt egy kőszegi nővér se, aki ismer engem, tehát hogy és azt éreztem ott, hogy na ez az. Tehát, hogy itt van, amit keresek. És mentem, amikor vége lett az egésznek, és húztam lefelé a bőröndömet az utcán, az volt bennem így totálisan, hogy ide vissza kell jönnöm, de és nem holnap után, most.
Na, és akkor nyilván utána mondtam el a barátomnak is, hogy akkor így ez van. Hát azzal, hogy miért szakítok vele, azt nem ezzel indokoltam meg, mert akkor nem jött ki a számon, hanem mondtam egy másik dolgot, ami egyébként igaz volt, és azt mondtam neki, hogy nem tudom úgy szeretni, hogy kéne, és akkor úgy jött elő, hogy így megkérdezte, hogy mi a terved a következő 5-10 évre. És akkor én meg így ülök, és nem jön ki egy hang a torkomon, mert ugye azért ez nehezen jött volna ki. És akkor így rám néz, de figyelj, semmiből rám néz, és akkor így azt mondja, hogy elmész apácának, mi? Meg így. Mondom neki, hogy te ráhibáztál, szóval, hogy igen, de így a semmiből, és akkor így rendes volt, és azt kérdezte, hogy és nem fogsz unatkozni? Mondtam neki, hogy azt nem, mert az leesett, hogy unatkozni pont nem fogok, és akkor így tök cuki volt, mondta, hogy jó, de hogyha ott nem lesznek normálisak veled, vagy nem tudom, szólj és kihozlak meg, de hogy abszolút tök rendes volt, szóval egyáltalán nem vesztünk össze. Életünk legjobb beszélgetése volt utána, az a 1,5 órás beszélgetés, amit úgy, és érdekes, mert ugye szóval, hogy ő nagyon így nem is akart hinni, tehát az egy dolog, hogy nem hitte, nem is akart, és abban a beszélgetésben éreztem azt, hogy minthogyha valami így elért volna hozzá. Szóval, hogy tök érdekes volt, de ott így érződött, hogy na, akkor igen. Valahogy attól leszünk önmagunk, vagy attól leszünk olyan igazán azok, akik vagyunk, hogyha hagyjuk, hogyha csak nem tudom, tudunk úgy előtte lenni, és így hagyjuk, hogy nézzen. Vagy tényleg, és akkor így, és őt ja igen, és az, hogy őt nézzük, és nem magunkat. Mert nálam sokszor ott kezdődik el, tudod, ott kezdődnek el ezek amit racionális gondolatoknak érez az ember. De így akár a kétségek, amikor én így leveszem róla a tekintetemet, és elkezdem magamat nézni. Imádkozok, és akkor így elkezd gondolkodni, racionális az ember, és hát így a saját gondolataimban tényleg vagy amikor látom a hétköznapi életben, hogy már megint ezt is elrontottam, nem tudom, a suli sem megy, ehhez is gyenge vagyok, azt is, azzal is, meg hogy beszéltem ilyen bunkó módon, és akkor csak így ez, hogy engem Isten nem szeret, vagy hogy nem, érted, hogy így nem vagyok egy szeretetre méltó valaki, vagy hogy nem érdemlem meg, vagy na igen ez. Kvázi, hogy így engem nem lehet szeretni. És ez most akár, tehát, hogy, és ez simán belépésem után is. Szóval lehet, hogy ott vagyok, de és akkor tudom, hogy ez mekkora ajándék, meg mekkora hatalmas, és dolog, tényleg, és én, és biztos. Szóval ez a félrebögtél, Uram. És amiben biztos vagyok, hogy amikor ott van az Úr, és ami tőle jön, az nem ez. Szóval, hogy az ezzel totál ellentétes, mert tőle nem azt tapasztalom, hogy nem vagyok szerethető, meg nem is az, hogy az a fontos, hogy mit tudok csinálni, vagy hogyan csinálom, vagy most mennyire vagyok jó fej, vagy szóval, hogy nem, valahogy hogy nem ez az, ami neki számít. Mi az, ami neki számít? Hát, az, hogy érdekes, hogy az övé vagyok, és ennyi. Ennyi.
szüleim szemszögéből. Egyébként anyukámnak ez könnyebb volt, mivel, jó, oké, apukám volt az edzőm, tehát hogy anyukámnak könnyebb volt olyan szempontból, hogy ő, igen, szóval neki nem az volt a legnehezebb, hogy a sportot abba hagyom. Azzal úgy volt, hogy jó, hát így nyilván ilyen nélkül is lehet élni, meg hogy ezután is van élet, azért mozogjál, de oké. Hát apukámnak így hirtelen jött, de mondjuk nekik, mivel egyszerre közöltem be azt, hogy elköltözöm otthonról, valószínűleg ez az elköltözöm otthonról, ez hangsúlyosabb volt amellett, hogy abba hagyom a sportot, de hogy nehéz volt, igen, apukámnak is, meg ez szerintem, majdhogy nem 4 éve már így beléptem, hogy itt vagyok, és egy fél éve volt talán egyszer, amikor itt találkoztunk, és azért én így követem meg, szoktam nézni, hogy a volt edzős társaim, hát most olimpiára készülnek. Szóval tényleg, és velem egyidősek, meg van, jó, nyilván még az idősebbek is, de hogy most van az, hogy mára velem egyidősek is, és egy klubba edzettünk, és akkor megy a kvalifikációs versenyekre ki, és így nézem, hogy fú, de jó formában van, vagy éppen fú, de most nem jó, de hogy így azt, ahogy megy, amit tudom én ki. És akkor így mondtam apukámnak, hogy hát hallod, apu, azért ez igen, meg azért ez jó, és akkor így simán mondta, hogy hát igen, te is itt lehetnél. Szóval, hogy így azért benne ott volt ez, de olyan szempontból meg mázliuk van, hogy vannak rajtam kívül még 4-en, és akkor őket meg lehet edzeni, meg mennek. Szerintem kulcsfontosságú, hogy ki miatt csinálom, vagy ki miatt vagyok itt. És akármennyire szeretek akárhány embert, vagy akárkiket, vagy csak a hozzám közelebb állókat, egyszerűen tehát, hogy nem az anyukám miatt vagyok itt, nem a tesó miatt vagyok itt, nem a nem tudom ki, nem is az XY nővér miatt, mert de jó fej vagy, de felnézek rá, vagy de példaképem is, egy közösségbe akarok élni vele, hanem egyedül a Jóisten miatt vagyok itt, és ha ez oké, akkor, és ezt megint csak hallottam, vagy hát, hogy így mondták, de szerintem így igaz, hogy az Úristen egyszerűen az tény, hogy nagyon ismer minket, tehát, hogy még saját magunknál is jobban, és hogy tudja, hogy mire hív. És hogyha ő erre hív, akkor viszont gondja lesz arra, hogy akiket én ott hagyok, vagy akiket nem látok annyiszor, akkor róluk is gondoskodjon. Vagy hogy az egyik nővértársam mondta, mielőtt beléptem, hogy valahogy hogy így a családba, hogyha így elhív minket az Úristen, akkor így kicsit odalép a helyünkre. Vagy hogy ezt így kipótolja. Igazából így az életünknek az odaajándékozása az, ha szerzetes valaki. Szóval, hogy nem tudom, mondjuk házastársként egy embernek adod oda az életedet, és akkor nyilván rajta keresztül Istennek, de hogy szerzetesként meg így közvetlenül. Szóval szerintem, amire így ilyenkor hívja az embert az Úr, az az, hogy így adjál oda mindent, és nem is a mindenféle dolgaidat, hanem hogy magadat. Tehát, hogy ez így az odaadottság, meg a velelét, de ilyen kizárólagosan. Van egy kapcsolat, az az Istennel való kapcsolat, és az, ahogy én vele vagyok, kvázi jegyesi kapcsolat, minden más kapcsolatomat ahhoz viszonyítom, vagy az annak a fényében lesz. És akkor egyik nővértársam szokta mondani, például ő ugye a közösségre használja, de a többi emberre is igaz, hogy mint hogyha elképzelünk egy, mondjuk legyen biciklikerék stílusosan, tehát így van a biciklikerék, és akkor van egy középpontja, és onnan ugye így mennek szét a küllők. És hogyha mondjuk azt veszik, hogy a középpont Isten, és minél közelebb vagy a középponthoz itt a küllőkön, annál közelebb leszel a többiekhez is, hogyha mondjuk a küllők azok az emberek, és hogyha te közelebb vagy a középponthoz, ugye ott azok is egymáshoz közelebb vannak, de totál így működik. És hogyha valamelyik, tehát hogyha vagy az emberektől elkezdesz távolodni, akkor az kicsit ott már az Isten kapcsolatodban is meglátszik, vagy ott sincs valami rendben, és hogyha az Úristentől távolodsz, akkor ott a többiekkel való kapcsolatodban is, vagy a többiekhez való viszonyulásodban is ez meg fog látszódni előbb-utóbb, de fordítva is. És hogyha közeledsz a Jóistenhez, akkor a többiekhez is fogsz. Nehéz utána úgy oda menni, hogyha érzem, hogy valamit így elrontottam, vagy egy szituációba valakivel, hát most egy bunkó voltam, vagy igen, nem tudom, olyat mondtam, amit nem kellett volna, vagy indulatból, vagy a vicc kedvéért, vagy mit tudom én, hát akkor nehéz. Mondjuk szerintem a legfontosabb ilyenkor, hogy az ember így őszinte tudjon lenni. Tehát, hogy a Jóistennel is, meg saját magával is, mert onnan lehet elindulni. Én általában az a típus vagyok, hogy én rászoktam, tehát én bemegyek a kápolnába, és akkor mondom, hogy a francba megint elrontottam, vagy ez mennyire idegesít, vagy Szóval, hogy az a jó, hogy neki aztán mindent lehet mondani, és így tudom, hogy még soha az életben nem szedtem le a fejemet. Akár mekkora baromságot csináltam. És ez azért
ez azért megnyugtató, hogy ezt nem fogja. És nyilván néha nehéz, mert van olyan, hogy az ő tehát hogy van olyan, hogy megmutat olyanokat is, amire mondjuk én így magamtól nem látnék rá, vagy nem jövök rá, és az nem kellemes. De hogy ezt úgy teszi, hogy, hogy látom magamat, viszont nem megalázó. Szóval, hogy látom, hogy mennyire kevés vagyok, de azt is tudom azzal együtt, hogy oké, de ő itt van mellettem. És hogy kevés vagyok, de az övé vagyok.